Szép napot, Szatmári Nóra vagyok. Sokak kedvenc témáját goncolgatom a mai napon, méghozzá a Plutó kerül színre, mert október 11-én abba hagyja az éves retrográd folyamatot, és végre elindul előre, halleluja, minden felerősödik, minden intenzívebbé válik. Úgyhogy fordítsuk ezeket a frissítő energiákat a magunk javára. Hogy hogyan? Már is mondom. Ne felejtsük el azt, hogy 15 évnyi baklét után a Plutó fokozatosan bő másfél év alatt húzódik át a vízöntő jegyébe. Ezt a folyamatot 2023. márciusában kezdte, van erről egy hosszú videó, már több mint 20 000-en látták, és 2024. novemberében záródik ez a folyamat. Ez a jelváltás 3 nagy lépésben fog lezajlódni, így lesz a bak-Plutó, végül vízöntő-Plutó, tulajdonképpen lassan, de nagyon biztosan. És mivel most a Plutó elindul előre, így újra el fogja hagyni a bakot, és január 21-én jöhet a következő nagy lépés, ismét betéved a vízöntőbe, és jövőre egyébként egy elég hosszú szakasz tölt ott, de erről majd jövőre fogok részletesebben beszélni. A pontos menetrendjét a Plutó vízöntőbe való áthúzódásának most láthatjátok a képen pontos dátumokkal. Minden dátumhoz kapcsoltam már videót, ezt vissza is nézhetitek, illetve a következő dátumokhoz jövő év január 21. szeptember 2, illetve november 19-hez is fogok közvetlen videós anyagot kapcsolni. Egy picit még a bak-Plutóról azért hadd beszéljek, hogy kerek egész legyen a történet. 2008-ban érkezett a Plutó a bakjegybe. Nagyon fontos, és nem szabad elfelejteni, hogy a harmadik évezred első gazdasági válságát épp akkor éltük, amikor ugye 2008-ban a Plutó jegyet váltott. És milyen nagyon-nagyon érdekes az, hogy jelenleg is itt van egy vállainkat nyomó aktuális válság, amikor a Plutó végleg elhagyja a bak házát, és át fog húzódni a vízöntőbe. Miben reménykedhetünk? Lesz-e jobb 2024-ben, vagy a következő években, hiszen ugye azért a vízöntő Plutó meglehetősen sokáig fog tartani. Én az optimista gondolkodásmódommal azt mondom, hogy van miben reménykednünk, van miért dolgoznunk, van hova fejlődnünk, és aki egyébként tesz önmagáért, annak a vízöntő Plutó, a bak Plutó, vagy éppen egy retrográd folyamat sem tud akkorát ártani, hogy ne tudjon fölállni az esetleges aktuális problémáiból. Válság ide vagy oda, ne felejtsük azt el, hogy szerintem az emberiség nagy része élni akar, és ezért nagyon sokan, nagyon sok mindent hajlandóak megtenni. Ki akarjuk heverni a szétzilálódást, megpróbáljuk betömni a gazdaságilag, társadalmilag és az egyéni szintjén keletkezett réseket. Hát van, akinek sikerül, van, akinek nem, van, akinek gyorsabban sikerül, van, akinek ez egy nagyon lassú folyamat. Az biztos, hogy jövő november 19-ig azért van itt még mit sepregetni a házunk táján, amíg a vízöntő Plutó véglegesedése be nem következik, de mindig úgy tekintek a Plutóra, hogy amikor a Plutó előrefele mozog, akkor mindig minden valahogy könnyebb, gördülékenyebb, gyorsabb, valahogy az eszmecserék könnyebben működnek, megértik az emberek azt, hogy mit akarok mondani, te mit akarsz mondani, a harmadik mit akar mondani. Mindeközben ne felejtsük el, hogy hamarosan a Szaturnusz és az éves retrográd időszakának a végére ér, egészen pontosan november 4-én. Így pedig, mivel már a Plutó és a Szaturnusz is előrefele fognak haladni, így ketten adott esetben meglehetősen fura dolgokra lesznek képesek. Arra fognak törekedni, hogy tudatosítsák bennünk, egyszerű emberekben azt, hogy romboljuk már le végre a bálványokat, szaggassuk szét a pocsékul működő rendszereket, ne tűrjük tovább a korrupciót, a hazugságot, a félrevezetést. Szembe kell néznünk a saját hibáinkkal is, ha pedig mások szemében meglátjuk a gerendát, nem az a kérdés, hogy ott van-e vagy sem. Lássuk már meg a sajátunkban is. De mondhatnám ezt másképp is. Amíg egy ujjal mutogatunk másra, addig három ujjunk ránk mutat vissza. Remélem, értitek. Hiszen nem mindig a másik a hibás. Ha történik egy baki, egy félrebeszélés, egy hazugság, egy elcsúszott mondat, egy sértés, higgyétek el, hogy mind a két fél legalább annyira benne van,
Persze, beszélhetünk százalékarányokról, de hiszen én magam is hagytam azt, hogy egy adott élethelyzet megtörténjen. Tehát soha semmi nem történik velem úgy, hogy arra ne adtam volna okot. Ha más nem, akkor nem csináltam semmit. És a semmit tevés legalább ugyanolyan indok, mintha csináltam volna valamit. Ráadásul, igenis kimerem azt mondani, hogy nagyon-nagyon sokféle esemény, ami körülöttünk, bennünk, vagy velünk történik, fel fog gyorsulni. Ami eddig döcögött most május 1-e és október 11-e között, az felgyorsul, lendületesebb lesz, picit kapkodni is fogunk talán hirtelen ugye a friss energiákkal, de semmi baj nincs ezzel, minden jó úgy, ahogy van. Tudjátok miért? Mert legalább elkezdjük felszámolni a függőben lévő ügyeket, mert abból szerintem mindannyiunknak nagyon sok gyűlt össze az elmúlt fél évben. A Plutó 2023-as októberi előreindulása azért is egy jelentős fordulópont, mert a bakból indul el, és januárban ismét a vízöntőben köt ki, ahogy már ezt említettem. Mivel a Plutó a szélsőségek bolygója, kapcsolódik a hatalomhoz, az irányításhoz, mindent földbe tiporhat és porrá égethet, de a hamuból van feltámadó főnix madár, és ez a szimbólum is ide kapcsolható. Persze a gazdagsághoz is köthető, különösen a rejtett, adózatlan pénzhez, egyben a korrupcióhoz, és ne feledjük, hogy az alvilág szimbóluma is a Plutó. A Bak-Plutó 15 éves periódusa megtöbbszörözte a milliárdosok számát és a szerepüket az életünk szinte minden területén. Igen, mondjuk ki bátran, nem kell ezt takargálni, meg úgy csinálni, mintha ez nem lenne. A gazdagok kezében lévő hatalom és státusz remek példája egyébként a gátlástalanságnak és az alvilággal való kapcsolódásnak. A Plutó közelgő és egyben végső jegyváltása, ugye ez 2024-en november 19, abszolút egyértelművé teszi azt, hogy a régi módszereket és az autokrata rendszereket a továbbiakban nem lehet fenntartani. Vagy maguktól fognak összeomlani, vagy kívülről érkezik valamiféle bomlasztó hatás. A bak maga a kormányt, a kormányzást, a hatalmat, emellett a nagyvállalatokat és az intézményeket képviseli. Ezzel szemben a vízöntő az egyszerű, hétköznapi embereket, a kollektívát és a társadalmat jelöli. Mivel a bak Plutó során a pénz és a gazdagság hatalma óriási erősödött, ezáltal nagyon nagy lett a gazdagok és a szegények között a szakadék és a megosztottság. Talán soha még ekkora nem volt. Épp ezért bízom abban, hogy a Plutó mostani előreindulása, ezzel pedig a vízöntő Plutó egyre inkább közelgő dátuma egy picit egyenlőbb társadalmat teremthet, és olyan vezetési időszakát indíthatja el bárhol a világon, ami többet törődik az emberekkel, nagyobb felelősséget vállal, ahelyett, hogy zsarnokoskodna és a saját zsebét tömné. Most egy kicsit a kollektív szint mellett az egyén szintjén boncolgatnám ugyanezt a folyamatot. Ha és amennyiben a születési radixodban kulcsfontosságú bolygóid, így pedig adott esetben fényszögeid vannak, a bak utolsó 2-3 fokán belül, vagy a vízöntő első 2-3 fokán belül, akkor iszonyú intenzitással élheted át egyébként a Plutó jegyváltásának következő időszakát, azaz január 21-ét, és nyilván egy picit a megelőzés az ezt követő időszakot is. Tetszik vagy sem, nem választás kérdése az, hogy ilyen tájt könnyen találkozhatsz az élet sötét, vagy végtelenül igazságtalannak tűnő oldalával. A Plutó különféle tranzitjai mindig kihívást jelentenek, mivel a Plutó az átalakulást képviseli. Épp ezért bátrabban, erőteljesebben és bölcsebben lépünk ki életünk nehéz időszakaiból, tudva azt, hogy igazi túlélők vagyunk, mert hát azért nézzétek meg akár csak a környezetetekben élő, dolgozó, vagy adott esetben csak pillanatnyi időszakokra feltűnő embereket, a legtöbbjük igazi túlélő, és ti is azok vagytok. Hihetetlen, hogy milyen szinten tud az ember mentálisan, lelkileg és testileg fölállni a legnagyobb gödrökből is.
Ez így egyébként azért alapvetően a Skorpió hatása, ami ugye a Plutó által uralt csillagjegy. A Plutó a legjobb esetben arra ösztönöz minket, hogy álljunk bele a saját életünk rendezésébe. Figyeljük meg azt, hol és milyen kihívással kell szembenéznünk, és mindent meg tudunk oldani, ha bátrak vagyunk. Miért ne lennénk bátrak? Miért ne lennénk merészek? Ki állíthat meg minket? Elmondom nektek, senki. Senki nem állíthat meg, hogyha van egy olyan célod, amiért érdemes küzdeni, amiért érdemes tényleg a félkarodat odaadni. Csináld, amit tenned kell, létezik szabad akarat, és végre a Plutó előreindulásával és a közelgő vízöntő Plutó hatásával tud, hogy bármire képes vagy, sokkal tetőbbre, mint az elmúlt másfél évtizedben. Úgyhogy én azt kívánom nektek, hogy ez a vak Plutóból vízöntő Plutóba való áthúzódási időszak legyen mindenkinek nagyon szerencsés, nagyon felemelő, legyetek bátrak, eltökéltek, én az leszek, ez egyszer tuti biztos, és ha van bennetek egyébként kellő bátorság, akkor bátran kérjetek adott esetben külső segítséget, ha úgy érzitek, hogy elakadtatok. Erre akár én magam is jó célpont vagyok, online vagy személyes konzultációk keretében megtaláltok, Budapesten a Calvin téren dolgozom. Az őszi szünetben lent leszek Hajdúszoboszlón, hogyha szeretne valaki újra személyesen találkozni velem arrafele, és alapvetően legyen jó időszakotok, legyen szuper jó őszötök, teletek, aztán meglátjuk, hogy januárban az új vízöntő korszakkal milyen gondolataim támadnak, és mit osztok meg veletek. A lehető legjobbakat kívánom nektek!